fogadják szeretettel a 10. évfolyam karácsonyi műsorát. Békés, boldog karácsony és örömteli 2016-os esztendőt kívánunk az iskola minden dolgozójának és diákjának. Hát nem tudom, jönnek a rokonok, meg mi is megyünk, meg tudod, anyám is mindig mondja, hogy legalább ilyenkor legyek otthon. Jó, de 25-én jössz a buliba, ugye? Senki nem fogja kihagyni. Ott lesz a Kitty, és állítólag jön a Levi is. Jó, én mennék, de pont 25-én. Miért? Ez már nem is szent este. Nem tudom, meglátom, mit szólnak otthon. Jó, de beszélni őket, mindenki jön. Jó, de hát tudod milyenek, legyünk otthon, ilyenkor van együtt a család. Jó, tudom, az enyémek is ilyenek, csak én már leszoktattam őket róla. Megmondtam, hogy nem fogok otthon ülni egész szünetben. Na most már tedd el azt a telefon. Jó, csak még ezt elküldöm. Kértem, hogy tedd el. Jó. Hogy vágyad? Jó estét, jó atya. Jó estét, édesapám. Cserebogár illatú estét. Akkorszagú estét. Csillagokra nyelve töltő mécs bohócos estét. Történelem előtti atyánknak, őstatánnak, akit íve örvendezve szórakoztatnak vérszerinti vendégei. Elrontottatok mindent a földön, gyalázat, így kevésséget Isten se látott soha, számítsátok ki, meddig türelmes az Isten. De Isten nincs, ami nincs, az mérhetetlen. Ahol a lehetetlen, ott áll mindig az Úr. Akkor a te Istened szüntelenül hátrál, akár egy király, ha országát elcsíntesi. És ő, akit hajmeresztői adalmatból alkottál magadnak, az Isten visszaminősül, kezében kócos csalával kecsebegedett, akár csak te, és dörmögtök a múltról, de mi? De ti megistenültök, s ezüst palásban röpködtök az égen, míg rajtam rohad az ég. De mi csillagzó fejünkkel ütött hasítunk át a homályon, át a utaságunk babonán, és nem hajolunk meg ma azt, mi bálványok előtt. Gyűlöltök ti minden virágot, boldogtalan, szerettétek pedig hajtat ágyatok fölé, és virágról vontatok sátrat, és fölvirágozva álltatok a térképhez, mutattatok Betlehemre, s virágkoszúval anyátokat is tetőtől talpig befontátok akár a májusfát. De ennek vége, rontás van rajtatok, nem ismertek apát, anyát, és nincs már hazátok, csak az égbeli Bábel, és nincs kapocs köztük, különbség, földéség. Ég és föld, atyuska, ég és föld! Rongyolódtam a földön a remény nevébe, sebződtem éjtelenre, értetek, a megváltásért, s marad a kép, mert gyöntvetőnek álltok ti is. Ó, báránya a földnek, távozzon tőled a kép. Asztalához anyátok is hiába volt, hasznamú sóhajtozott, fellegek jöttek. Köldökünkön azt beszpecsét van, megváltoztak a kapcsolatok, atyuska, a kapcsolatok. Csak fellegek jöttek, vigyorgó ördög pofák. Forogtak torzfigurák, préselődtek egyben. És jöttek fiai helyett, martalót mondták. Lődöztek szíve iránt, ha várt a fiát. És löptetek szem elé kőtemplomokat, tévoly világot. S ebben rakott bölcsőt, rossz jövőt, szörnyű lokás. Szörnyű a vének látomása, tévolyodás, összehavar minden. Mintha lába kellene valamennyi rögnek, lomha földi békák szanaszét görögnek. Csapong a denevér, az eres sodorván, rikoltoz a bagoly, csonka, régi tornyám. Nyit vál az ajtó, a tüzelő fénye oly hívogatólag süt ki a sövényre. Ajtó előtt hasar egy kiszolgált kutya, küszöbre a lábát, erre állát nyújtja. Benne a háziasszony elszűri a tejet, kérő kisfiának enged inni egyet. Aztán elvegyül a gyermektársaságba, mint csillagok közé nyájas volt világa. A gazda pedig mond egy szíves jó estét, leül, hogy nyugassza eltörődött testét. Homlokát letörli porlepett ingével, mélyre van az szántva az életekével. De amint körülnéz a víg csemetéken, sötét arcsedői első anyag szépen. Gondűző pipáját a gűzbe meríti,
nyájasszabú nője mosolyra deríti. Nem késik azonban a jó háziasszony, illő, hogy urának ennivalót hozzon. Kiteszi középre a nagy asztalszéket, arra tálalja fel az egyszerű étket. Maga evett ő már, a gyerek sem éhes, de a férj unszolja, gyere közelebb édes. Jobb ízű a falat, ha mindnyájan esznek, egy-egy szárnyal combot nyújt a kicsinyeknek. Adi Endre, karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumba hálát adnak a magasság Istenének. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni, az én kedves kis falumba a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, svének, az én kedves kis falumba hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt van a nagy Isten szent kegyelme súgna, szállna, az én kedves kis falumba minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen fohászkodni, de jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözölni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, megint boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy előhatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi reggel, ha valóra várom, így a boldogság szállna a világban.